So over the next few days, we'll be discussing, various aspects of Krishna consciousness. Következő napokban Krishna tudat különböző témáit fogjuk megvitatni. The main point is that one is trying to get back to Godhead. A legfőbb dolog az, hogy az ember próbál visszamenni Krishnához. And so it's a very, plausible act. Goal. Ez egy nagyon kézenfekvő cél, megvalósítható cél. But one has to be very realistic. És az embernek nagyon realistának kell lennie. Realistic meaning you're dealing with the present. A realistának lenni azt jelenti, hogy a jelennel foglalkozunk. Realism doesn't mean the past. A realizmus azt jelenti, hogy nem a múlt. Right? We learn from the past, but we are not the past. Tanulunk a múltból, de nem a múlt vagyunk. Right? We're no more the past than we are this body. Ugyanannyira nem vagyunk a múlt, mint ahogy ez a test se vagyunk. Right? But we deal with the body. De foglalkozunk a testtel. But it doesn't mean that we are that. De nem jelenti azt, hogy azok vagyunk. So same we deal with the past. Ugyanígy van a múlttal is, azzal is foglalkozunk. But it doesn't mean that we are the past. De ez nem jelenti azt, hogy mi a múlt vagyunk. So if you can deal with that, then you can go back to Godhead. És hogyha ezzel tudunk foglalkozni, akkor megfelelően, akkor vissza tudunk menni Istenhez. Because going back to Godhead is forward. Mert visszamenni Istenhez az előre, azt jelenti. Nem pedig visszafelé. That makes sense? Ez érthető? So, in this then, we'll discuss a lot on the metaphysics of things that you're very familiar with. Ezen belül pedig olyan dolgoknak a metafizikájával fogunk foglalkozni, amelyekkel már mindannyian megismerkedtetek. Because you have the physical, you have the spiritual, but in between is the metaphysical. Mert minden dolognak van fizikai aspektusa, van lelki aspektusa, de a kettő között ott van a metafizikai aspektus. Because that's technically why it's working. És ez teszi technikailag lehetővé, hogy a dolog működjön. And many times we get stuck because intellectually we don't accept something, or emotionally we can't accept something. Sokszor azért rekedünk meg, mert érzelmileg nem tudunk elfogadni valamit, vagy intellektuálisan nem tudunk elfogadni valamit. So if things don't come to the heart naturally, then the key is the intelligence. És hogyha valami nem jut el a szívünkhöz természetes módon, akkor a kulcs az intelligenciában van. Right. Through the intelligence you can make adjustment to the values of the mind. Az intelligencia segítségével tudjuk alkalmazkodásra késztetni az elmének az értékeit. And therefore, if we know why things are working, then that makes it work better. És hogyha tisztában vagyunk vele, hogy miért működnek a dolgok, akkor jobban fognak működni a dolgok. Right. History of it's also important. A története a dolgoknak az is fontos. But history means all the way back. De a történelem az azt jelenti, hogy minden, ami visszafelé van, múltban. It means is how Krishna practices things. Az, hogy Krishna hogyan gyakorolja a dolgokat. By his natural, spontaneous nature. Az ő természetes, spontán természete révén. And how the devotees respond to that. És a bakták hogyan válaszolnak erre. And then there's how the acharyas have found best to apply these principles according to the material situation. És aztán az ácsárják hogyan döntötték el, hogy mik azok milyen elvek alkalmazhatók a legjobban arra a jelen körülményekre. So ultimately what we get down to is relationship. És amire minden visszamegy végső soron, az a kapcsolatok. Right? Relationship establishes knowledge. A kapcsolat az megalapozza a tudást. But relationship also establishes experience. De a kapcsolat ugyanakkor megalapozza a tapasztalatot is. Generally we're quite good at relationship based, the element of knowledge. Általában elég jók vagyunk a tudás elemében. A Sambandha Gyánban. But relationship meaning the experience between individuals, that we may or may not be so good at. De amikor tehát egyének közötti kapcsolatnak a tapasztalatáról vagy megtapasztalásáról van szó, akkor nem vagyunk olyan jók. Nem feltétlenül olyan jó. Right.
So a relation means tattva is the knowledge by which we get out of the material relationships and establish ourselves in the spiritual relationship. A tattva az a tudás, amelynek a révén az anyagi kapcsolatoktól meg tudunk szabadulni, és meg tudjuk magunkat alapozni a lelki kapcsolatokban. Right? It's a bridge. Egy híd. Right? But the point is we're going from material relationship to spiritual. De a lényeg az, hogy az anyagi kapcsolatoktól megyünk a lelki kapcsolatok felé. Right? So intelligence is how to be able to tell the difference between the two. És az intelligencia az, ami segítségével meg tudjuk állapítani a kettő között a különbséget. If it comes easy, good. Hogyha ez könnyen megy, akkor jó. If not, that's what the tattva is for. Ha meg nem, akkor arra van ott a tattva. And specifically the metaphysics. És különösen a metafizika. Does that make sense? Ez így érthető? Right. It means we haven't given examples, so it will be a bit esoteric. But. Példát nem adtunk, úgyhogy egy kicsit ezoterikusan hangozhat ez. Another element is that in the Vedic means so when we take a topic where it's being based on that we're only interested in Krishna consciousness. És tehát egy másik elem az, hogy bármilyen témát foglalkozunk, bármilyen témával foglalkozunk, minket az annyira érdekel, amennyire az a Krishna tudaton alapszik. Can you hear in the back? Hallottok a hátul? Okay. So the whole point is whatever points are being made, it's based on the principle that we're going to be applying it in Krishna consciousness, and the Krishna consciousness is the goal. Tehát bármiről fogunk beszélni, annak az lesz a lényege, hogy hogyan tudjuk azt alkalmazni a Krishna tudatban, és úgy, hogy a Krishna tudat maga a cél is. Right. But now, how many of you here, let's say, are either married or planning to get married? De most itt a jelenlévők közül hányan vannak, akik vagy már házasok, vagy pedig tervezik, hogy megházasodnak? Okay. How many of you are not married and never plan to be married? Hányan vannak azok, akik nem házasok, és soha nem is tervezik, hogy megházasodnak? Okay. And of those who just raised their hands, how many have no difficulty dealing with past material relationships? És azok között, akik most felemelték a kezüket, hányan vannak azok, akiknek semmilyen nehézségük nincs azzal, hogy múltbeli kapcsolatokkal foglalkozzanak? Okay. So the reality is we have to deal with the mundane. Tehát a valóság az az, hogy a világi dolgokkal is foglalkoznunk kell. So spiritual means that you're taking mundane and connecting it to Krishna. A lelki az azt jelenti, hogy vesszük a világi dolgot, és azt oda kapcsoljuk Krishnához. Right? Because material energy is just one of Krishna's energies. Mert az anyagi energia az egyike Krishna energiáinak. Inferior energy. Alsóbrendű energia, But it's Krishna's energy. de Krishnáé. So taking it and using it for ourselves, that's illusion. És hogyha vesszük az anyagi energiát, és azt saját magunk számára használjuk, akkor az illúzió. Right? So therefore, dealing with material life in such a way that you can maintain Krishna consciousness is also part of Krishna consciousness. És éppen ezért, hogyha úgy foglalkozunk az anyagi élettel, hogy azt a Krishna tudat részévé tesszük, akkor az is Krishna tudat. At least the group sitting here. Legalábbis a csoport számára kívül. Right. If after the last question you raised your hand also, then these discussions, are not specifically for you. Hogyha az utolsó kérdés után valaki fölemelte volna a kezét, akkor az illető számára ezek a kérdések nem lettek volna annyira lényegesek témák. Does that make sense? Ez így érthető? Say we have a computer. Például mondjuk, hogy van egy számítógépünk. So we look at the computer, and if it looks nice, it looks attractive. És hogyha ránézünk és szép, akkor vonzónak találjuk. But you'd be surprised how much people actually buy the computer because it looks good. Meg lennétek lepve, ha tudnátok, hogy hány ember vesz azon az alapon számítógépet, hogy jól néz ki. Right? It means if it has some, nice other qualities, then that's also appreciated. Persze, hogyha vannak emellett még egyéb jó tulajdonságai is, akkor azt is értékelik. Right? But still, even though it has all the different qualifications you still want to look nice. De még akkor is, hogyha ott van ez a sok jó tulajdonság, akkor is hogy szeretnéd, hogy mégis jól nézzen ki. I knew one person that he made his own computer, and
He made it out of wood. Ismerek valakit, aki maga csinált számítógépet magának, és fából csinálta. Right? So only a real hardcore nerd could appreciate that. Ezt csak egy igazi számítógép megszállott tudja értékelni. So the point is the computer looks nice, but if we take it apart down to its last screw and lay it out on the table, are you attracted? A lényeg az, hogy igen, a számítógép jól néz ki, de hogyha szétszereljük az utolsó csavarig és szétterítjük az egészet az asztalon, akkor tényleg szép, vonzódunk hozzá? Think about it. Gondolkozzatok el ezen. Would you be attracted? Vonzódnátok-e hozzá? No. Nem. That's what metaphysics is for. Erre való a metafizika. You take the thing completely apart down to the last screw, and then you see there's actually nothing here to be attracted to. Szétszedjük a dolgokat a legutolsó csavarig, és akkor rájövünk, hogy valójában nincs ott semmi, amihez vonzódni lehetne. The philosophy does that, the metaphysics does that. Erre a filozófia, a metafizika tesz képessé. Then, if you're able to actually take it apart like that and put it back together, then one, you're going to be less attached to it than you were before. És hogyha ezt meg tudod csinálni, tehát szétszeded darabjaira, de utána össze tudod rakni megint, akkor két dolog fog történni. Az egyik, hogy már nem fogsz annyira ragaszkodni hozzá, which is very important. Ami nagyon fontos. But also as important is now that you know exactly how it's put together, you will be actually more expert in dealing with it and using it properly. De a második, ami még fontosabb, hogy most már, hogy tudod, hogy volt összerakva, akkor most már sokkal jobban tudsz vele bánni, és sokkal jobban fogod tudni használni megfelelően. Does that make sense? Ez érthető? So this concept that ignorance is bliss doesn't necessarily get very long-lasting or very substantial bliss. Tehát ez az elképzelés, hogy a tudatlanság boldogság, ez nem feltétlenül hoz nagyon hosszú távú, vagy nagyon lényeges, mély boldogságot. Does that make sense? Ez érthető? Yeah? Okay. Another element, see what we're doing is we're bringing around logically presenting things, so intellectually you can see that it's correct. Tehát most azt csináljuk, hogy logikusan mutatjuk be a dolgokat azért, hogy intellektuálisan lássátok, hogy helytállóak. Right, because when we pull it down into reality of your life, we don't want the mind reacting. Mert amikor and saying, oh, this doesn't make sense, or this is not logical or not practical. Mert azt akarjuk, hogy amikor logikailag szépen lehúzzuk a dolgokat a realitás szintjére, akkor nem akarjuk, hogy az elme úgy reagáljon erre, hogy hát én ezt nem szeretem, ezt nem akarom, ez így nem jó. Okay. Another principle that we'll be dealing with from the Vedic, how you say, the Vedic Academy, is that you explain a particular topic in context where it has the greatest and the greatest, widest, deepest application. És a másik elv, amit a védikus tanítási rendszerből alkalmazni fogunk, az az, hogy olyan kontextusban magyarázzuk majd el az elveket, amelyben a legszélesebb, legmélyebb, szóval legszéles körűbb alkalmazása lesz annak az elvnek. Right? Just like, let's say, if we wanted to explain driving a vehicle. Például, hogyha azt akarnánk elmagyarázni, hogy kell egy járművet vezetni. You know, would we use a tricycle or a skateboard or a bicycle or would we use a car? Akkor mit használnánk példaként, egy triciklit, biciklit, gördeszkát vagy egy autót? Does that make sense? Ez érthető. So, like that, then you will find a lot. I mean, so since we're dealing with philosophy, then you're going to be seeing a lot of the technicalities, a lot of Shankya. Tehát mivel filozófiával fogunk foglalkozni, nagyon sok technikai részlet lesz, nagyon sok szánkja lesz. That's taking it apart. Ez azt jelenti, ez jelenti azt, hogy szétszedni a dolgokat. But in relationship, that's the experience. Then of all the 5 rasas, which rasa includes everything? De hogyha a kapcsolatokat nézzük, akkor ott az 5 rassza közül melyik az a kapcsolat, amelyik mind az 5 rasszát magában foglalja?
Yeah, madhurya. And so that specifically means a relationship between the masculine principle and the feminine principle. Igen, és ez alapvetően a női és a férfi principium közötti kapcsolatot jelenti. We're not talking about the physical interaction. És nem a fizikai kapcsolatról beszélünk, Right? We're talking about the principle of masculinity, the principle of femininity. hanem a nőiség principiumáról és a férfiasság principiumáról beszélünk. Does that make sense? So you may hear that a lot. Erről sokat fogtok majd hallani. So, and then the central theme will always be the elements of sambandha, abhideya, and prayojana. És egy központi téma, hogy mindig ott lesz a szambandha, az abhideya és a prajojanának az eleme. Everyone here is anyone not familiar with sambandha, abhideya, prayojana? Van, akinek nem ismerősek ezek a fogalmak, hogy szambandha, abhideya, prajojana? No? Everybody knows? Mindenki ismeri őket? You don't know. New Jersey doesn't know. New Jersey nem ismer. No, I'm just joking, just going by your t-shirt. Means sambandha means relationship. A szambandha azt jelenti, hogy kapcsolat. Abhideya means process. Az abhideya azt jelenti, hogy folyamat. And prayojana means goal. Prajojana pedig azt, hogy cél. Sambandha has two major parts. A szambandhának két fő része van. The field of activities A tettek mezeje, and the desire to interact with that field of activities. és az a vágy, hogy kapcsolatba lépjünk ezzel a tetteknek a területével. Right? There's a difference between desire and need. De ott különbség van vágy és szükséglet között. Right? Does that make sense? Ez érthető? How many things would you want? Hány dolgot szeretnél megszerezni? Right? How many things do you actually need? De egyből mennyi, amire szükséged is van? So, which ones do you actually endeavor for? Tehát mi az, amiért tényleg erőfeszítést teszel? Right? In other words, what you feel you need. Tehát amiről érzed, hogy szükséged van rá. Right? So there's a difference. Van különbség. Need is prayojana. A szükséglet az a prajojana. Right? Desire, that's still sambandha. A vágy az pedig még mindig a szambandha. Right? Okay, here we go. Itt vagyunk. If a boy is attracted to a girl, that's only attraction, there's no need. Hogyha egy fiú vonzódik egy lányhoz, akkor ott még csak vonzalom van, de nincs szükséglet. Right? And so he just sits there and looks. És csak ül és nézi. When there's a need, he goes up and talks to her. De ha ott a szükséglet, akkor oda is megy hozzá és beszél vele. See the difference? Látjátok a különbséget? It's important. Fontos. Okay, and another thing that we'll be referring to a lot is the four deities, Sankarshan, Pradyumna, Aniruddha, and Vasudeva. És egy másik dolog, amire nagyon sokat fogunk utalni, az a 4 istenség, Sankarshan, Aniruddha, Sankarshan, French, you'll get it. Sankarshan, Vasudeva, Sankarshan, Aniruddha és Pradyumna. Sankarshan means the field. Sankarshan jelenti a mezőt. Is the field, it's the definition of things. A mező vagy terület az a dolgoknak a definíciója, It's the technical relationship between things. a dolgok közötti technikai kapcsolat, It's the results that you can get, az eredmény, amiket or let's say their elérhetünk, purposes in gaining a result in operating the different elements of a field. a céljuk, aztán ahhoz, hogy eredményt elérjünk, hogyan kell működtetni ezt a mezőt. Right? Does that make sense? Ez így érthető? You know, we have a car, Például van egy kocsi, right? This car, and so the car is the field. most a kocsi a mező, And so there's the car, there's the road, there's the driver. ott a kocsi, az út, a sofőr. If you don't have these three, nothing happens. Hogyha nincs ott ez a 3, semmi nem történik. Right? So a field means it has the possibility to perform an action and get a result. Tehát
Mező az azt jelenti, hogy ott van a lehetőség, hogy elvégezünk valamilyen tettet, és abból eredményt kapjunk. Does that make sense? Ez That's the érthető? field. Ez a mező. Right? If there's not enough there, then you have a glass. Hogyha nincs ott ezek a tényezők, akkor And that's it. például, hogy csak ott egy pohár is, ennyi. It's not a field. Ez nem mező. Right? There has to be a glass, there has to be liquids in the glass, there has to be some use for the liquids in that glass. Tehát ott kell, hogy legyen a pohár, de ott kell, hogy legyen valami folyadék a pohárban, a folyadéknak kell, hogy haszna legyen. Right? So the field contains everything. A mező az mindent magába foglal. Right? Results that can be gotten, processes that can be used, Az eredmény, amiket el lehet érni, a folyamat, amit követni lehet, but they're inactive. de ezek még inaktív állapotban vannak. Does that make sense? Ez érthető? Then, when there's attraction to a result, to an activity that can be performed with that field, that's prajumna. És amikor ott van a vonzalom egy tevékenységhez, amit ezzel a mezővel el lehet végezni, akkor az a pradyumna. Right? Prajumna is attraction. Prajumna is Cupid. Pradyumna ő a vonzalom, ő Cupido. Does that make sense? Ez érthető? Then, when there's a desire to therefore obtain the result that being gotten from operating that field, that's Aniruddha. És amikor ott van a vágy, hogy elérjünk egy eredményt azáltal, hogy működtetjük ezt a mezőt, akkor az Aniruddha. Right? Aniruddha is the moon, is the mind, the emotions. Aniruddha ő a hold, az elme, az érzelmek, Right? The experience. a tapasztalat. Does that make sense? If you get a result but the experience is not good, would you call that a good activity? Hogyha kapsz valamilyen eredményt, de a belőle származó tapasztalat az nem jó, akkor azt mondod erre, hogy ez egy jó dolog volt? No. Nem. So that's why it's not actually adding to the field or extending the field that we're looking for in relationship. We're looking for the experience gained by what expands the field. Tehát valójában mi nem azt akarjuk, hogy kiterjesszük a mezőt, hanem hogy a mező által elérhető tapasztalatokat akarjuk mélyíteni. You understand what I mean by expanding the field? Értjük ezt, hogy mit jelent az, hogy kiterjeszteni a mezőt? Right? Means, okay, you have a person, you have a job, right? By now operating that job, you get money. Tehát vegyük azt, hogy van valaki, van munkája, és hogyha végzi a munkáját, akkor pénzt kap. Right? Now money becomes, it was your goal of the job, A pénz volt a munkát célja, but it becomes now part of your field. de mostantól már a meződnek a része lesz. Right? So now there's you and money. Tehát most már te és a pénz van ott. Now you can use money to therefore get something. És most már a pénzt fogod használni arra, hogy elérj valamit. Right? You use this money therefore to buy something. Használod a pénzt arra, hogy vegyél valamit. So buying the thing was your goal. Tehát valójában valaminek a megvásárlása volt a But cél. having bought it, now it becomes your field. De miután megvetted, akkor az is a meződ részét képezi. Does that make sense? Ez érthető? Right? So that's Aniruddha. Hát ez az Aniruddha. Vasudev then means the activity itself. A Vászudév pedig a maga cselekedet. Right? So technically speaking, Sankarshan, Pradyumna, and Aniruddha are preliminaries and conclusions of an activity. Tehát technikai értelemben Sankarshan, Pradyumna és Aniruddha, ők egy cselekedetnek az előzményei, illetve a következményei. Because the point is the activity is where relationship happens. De lényeg, hogy a kapcsolat ott van, ahol jobban a tett ott van, ahol kapcsolat történik. Think about it. Is a lazy person appreciated? Gondolkozzatok erre, hogy egy lusta embert értékelnek? Right? Or is it the active person that is appreciated? Vagy pedig az aktív embert értékelik? Right? Because you can have a relationship with an active person. Mert egy aktív emberrel lehet kapcsolatot teremteni. An inactive person you cannot have a relationship with. Egy inaktív emberrel nem lehet kapcsolatot It means you teremteni. can't have a dynamic relationship. Vagyis hát nem lehet dinamikus kapcsolatot létesíteni. Does that make sense? Ez érthető? So therefore, the qualities of
Sankarshan, Pradyumna, and Aniruddha are found in Vasudeva. És ezért van az, hogy Sankarshan, Pradyumna és Aniruddhának a tulajdonságai megtalálhatók Vásudévában. Vasudeva is the origin. Vásudév az eredet. Right? You understand? You're starting to see. Okay. So Vasudeva is the origin. From him expands Sankarshan. Vásudév az origin, az eredet, és belőle terjed ki Sankarshan. And from Sankarshan, then you get Pradyumna, and then expands Aniruddha. És Sankarshanból terjed ki Aniruddha, és aztán Pradyumna. Right? So the field is not actually the origin. Hát valójában nem a mező az eredet. In one sense, yes. You see many times when we discuss expansions of the Lord, everything's expanding from Sankarshan. Tehát bizonyos tekintetben igen, néha azt látjuk, hogy amikor a teremtésről beszélünk, akkor minden Sankarshanból terjed ki, még Vásudév is. Yeah, when you're discussing tattva, yes, that's what's happening. Amikor tattváról beszélünk, igen, ez történik. But actually, when you're discussing rasa, it's Vasudeva who's first. De amikor raszáról beszélünk, akkor Vásudévból terjed ki minden. Because rasa can only exist if there's interaction, if there's abhideya. Mert rasa csak akkor történhet, hogyha van kapcsolat, interakció, vagyis abhidéja. Okay. Tattva exists whether there's an action or not. Tattva az ott van mindig, függetlenül attól, hogy van-e tett, vagy nincs. Right? God is God, material world is material world, the jiva is the jiva, the spiritual world is the spiritual world. Isten ő Isten, a jiva, az anyagi világ, az anyagi világ, a lelki világ. Does that make sense? But unless there's interaction, where's the rasa? De ha nincs interakció köztük, akkor hol a rasa? Right? You have you, and you have a gulab jamun. Ott vagy te, és ott van egy gulab jamun. Okay? Existence is there. A lét ott van. Right? But unless the gulab jamun goes in the mouth, where is the rasa? De ha a gulab jamun nem megy be a szájba, akkor hol a rasa? Does that make sense? Ez érthető? Yeah. So that's why our deity is Govinda. Ezért van az, hogy a mi Murtin Govinda. Right? The Lord of Abhideya. Az Abhideya ura. Does that make sense? Because that's where everything happens. Mert itt történik minden. Okay. So did you see now there in that discussion the connection between philosophy and metaphysics? Ebben amiről most beszéltünk, láttátok a kapcsolatot a filozófia és a metafizika között? Right? The philosophy, once we got to discussing the Chatuvyuha, when it came to, who is expanding from who and what's the position, that we're familiar with. But the others, who is the deity of who, how they relate to each other, that's the technicalities that we're talking about. Tehát a filozófiával azzal, hogy kikinek az istensége, kikiből terjed ki, az már mindenkinek ismerős, tehát a Csaturvyuha. De amikor arról van szó, hogy ki minek az istensége, milyen kapcsolat van közöttük, akkor ezek a technikai részletek, erről lesz majd szó. Ez érthető? Right. Okay. So that means I can't tell you what they are, but Sankarshan has two qualities by which he acts. Pradyumna has two qualities. Aniruddha has two qualities. So there's 6 Kalyana gunas. Vasudeva has all 6. Tehát, hogy 6 Kalyana guna van, tehát 6 tulajdonság. Aniruddhának is van, vagy Sankarshannak is van 2, Aniruddhának is 2, és Pradyumnának is 2 van, de Vásudévában ott van mind a 6 Kalyana guna. Right? Because in the activity, that's where the qualities of all 6 are tasted. Mert a cselekedetben, a tettben van az, hogy mind a 6 tulajdonságot megízlelik. Does that make sense? So that means in the activity, so this is what we're talking about, if you're able to take it apart and put it back together, you can operate it better. Tehát ez az, amiről beszéltünk, hogyha valamit szét tudsz szedni darabjaira, és aztán utána össze tudod rakni, akkor utána sokkal jobban tudsz vele bánni. Because unless you know the field, you know the attraction, you know the attachment, you actually will not really know how to operate it. Mert hogyha csak tudod, hogy mi a mező, mi a ragaszkodás, mi a vonzódás,
akkor még nem fogod tudni, hogy hogyan működtesd azt. Okay, just like this. If a man doesn't know what a woman is and a woman doesn't know what a man is, how they will actually interact? Például, hogyha egy férfi nem tudja, hogy mi is az a nő, és a nő nem tudja, hogy mi is az a férfi, akkor hogyan fognak majd interakcióba, vagy kapcsolatba lenni? Maybe some habit you picked up from your parents, they made it work, so yours is working. Lehet, hogy valami szokásokra fogják alapítani a kapcsolatot, amit a szüleiktől néztek el, és hogy lehet, hogy az ő esetükben működött. Right? The Vedic literature tells you what is male, what is female, what is their needs, what is their interrelationship. De a védikus irodalom az elmagyarázza, hogy mit jelent az, hogy férfi, mit jelent az, hogy nő, milyen kapcsolat van köztük. If you know that, then it works better. Hogyha mindezt ismered, akkor jobban működik. Whether you want to stay with it or you want to stay away from it. Akkor is, hogyha akarsz vele kapcsolatban lenni, és akkor is, hogyha távol akarsz maradni tőle. Understand? Because how do you stay away from something if you don't know what you're staying away from? Hogy tudsz távol maradni, hogy tudnál távol maradni valamitől, hogyha nem is tudod, hogy mitől akarsz távol maradni? Right? How do you stay with something unless you know what it is you're staying with? Vagy hogy akarsz valamivel maradni, hogyha nem tudod, hogy mivel akarsz maradni? Ez érthető? Okay, so then taking this a step further in relationship, then we see, basically speaking, Sambandha is masculine, Prayojana is feminine. És hogyha ezt egy lépéssel tovább visszük, akkor a kapcsolatban a Sambandha az a férfi principium, és a Prayojana az pedig a női. And Abhideya is where the two meet. És az Abhideya pedig az, ahol a kettő találkozik. Right? In other words, if there's an action, there has to be something that accommodates that action. Más szóval, hogyha van valamilyen cselekedet, vagy cselekvés, akkor kell, hogy legyen valami, ami helyet ad ennek a cselekvésnek. Right? Or is the active principle in the action. Vagy pedig ott kell legyen a cselekvésben az aktív principium. Right? Masculine is active, feminine is passive. A férfi az aktív, a nő az pedig passzív. Does that make sense? Ez érthető? Because much of what will be discussed will be brought back to these kind of principles. Mert nagyon sok minden, amiről beszéltünk, vagy amiről szó lesz majd, azok mind ezekre az alapelvekre vezethetők vissza. Now the origin of this, the history of this. Most pedig mindezeknek az eredete, a története. Why we make the distinction and why it's necessary to be able to make the distinction. Miért kell különbséget tenni, és miért teszünk különbséget, és miért szükséges, hogy különbséget tegyünk. Krishnadas Kaviraj Goswami then describes that Krishna is one. Krishnadas Kaviraj Goswami leírja, hogy Krishna ő egy. Then he becomes two. És aztán kettő lesz. In other words, he is everything. He is existence. Existence is Sambandha. Tehát más szóval ő minden, ő a létezés, és a létezés az a Sambandha. Right? But he expands the creation to interact with the creation. De kiterjeszti a teremtést, hogy kapcsolatba lépjen a teremtéssel. The creation is feminine. És a teremtés az női. Right? So interaction is where the masculine meets the feminine. És az interakció, vagy a kapcsolat az, ahol a női találkozik a férfival. Does that make sense? Ez érthető? So this principle applies in everything. És ez az elv, ez mindenre alkalmazható. You know what I'm saying? You want to play the harmonium. Például, hogyha játszani akarsz a harmóniumon, You're sitting there, the harmonium's sitting there. ott ülsz te, és ott ül a harmónium. But unless you play the harmonium, there is no sound. De hogyha nem kezdesz el játszani a harmóniumon, akkor nem lesz hang. Does that make sense? Ez érthető? Yeah. So that's the point. Everything works off of this male-female principle. Hát ez a lényeg, hogy minden ez alapján, a női és férfi principium alapján működik. Right? Does that make sense? So you can apply it to anything. Mindenre lehet alkalmazni. Right? Driving your car. A kocsi vezetésre. Right? Means, yeah. Does that make sense? The masculine element, which is active, is then moving the different elements within the car, which is feminine, and makes it move around.
Tehát itt ebben az esetben a férfi principium az, hogy a kocsinak a különböző alkatrészeit mozgatni, ez az aktív principium, és ott van a kocsi, ami ennek helyet ad, és akkor menni fog a kocsi. Ez érthető? But now also in the Vedic, you have to be able to switch viewpoints depending upon what you're emphasizing. De a védikus rendszerben az is lényeges, hogy mindig tudjuk változtatni a nézőpontunkat, attól függően, hogy mit akarunk épp hangsúlyozni. Because when you switch it, when you adjust the emphasis, it may adjust the example. Mert hogyha tehát kicsit hozzáigazítod a hangsúlyt, akkor az fog alkalmazkodni a példához. Az a példát is majd megváltoztatja. We could take the car as the field. Mert vehettük volna a kocsit is úgy annak, hogy az a mező. And the driver therefore is feminine because they're only moving within the facilities offered by the field. És akkor a vezető az rögtön nőivé válik, mert a vezető az csak azt mozgatja, ami azokat a körülményeket mozgatja, amik föl vannak ajánlva neki, amik ott vannak. Right? Because the car only can go so fast, it doesn't fly, it doesn't swim. A kocsi az csak adott sebességgel tud menni, nem tud repülni, nem tud úszni. Right? It only runs if there's petrol. Csak benzinnel működik. Know what I'm saying? So you have to adjust for that. Tehát akkor kell hozzáigazítani Does that make sense? a példát. Ez így érthető? But the action is the action of the driver on the car. De a tett az a sofőrnek a kocsira gyakorolt tette. Right? Does that make sense? But the field is the car, and then what is operating or moving within that field is the driver. De a mező maga az a kocsi, és az pedig, aki ezen a mezőn belül cselekszik, az a sofőr. So that proper balance or proper understanding makes it work. És a megfelelő egyensúly, vagy a megfelelő megértés az, ami ezt működőképessé teszi. Does that make sense? Ez érthető? So we make this distinction between male-female for rasa. Mi ezt a férfi-női különbségtételt a rassza kedvéért tesszük. Because technically there is no difference, because Krishna is his creation. Mert technikai értelemben nincs különbség. Krishna, ő a teremtése maga. Right? That makes sense. Ez érthető? Yeah. Any questions on this? Van kérdés ezzel kapcsolatban? So does that mean everybody understands, or it went right over your head, or? Ez azt jelenti, hogy mindenki megértette, vagy pedig keresztül ment a fületeken, kiment a fületeken, vagy bement a fejetekbe? You lost track about an hour ago when we said Hari Bol. Vagy pedig elvesztettétek a fonalat egy órával ezelőtt, amikor azt mondtam, hogy Haribol. And you've just been sitting there and smiling because you're all cultured and don't want to make us feel bad. És itt ültetek mindvégig mosolyogva, mert kultúrátok vagytok, és nem akarjátok, hogy rosszul érezzem magam. Yes, no? Igen, nem? Ha már itt az autóvezetésnél tartunk, hogy mondjuk akkor egy női sofőrnek általában azért nehezebb például vezetni egy autót, mert ugye volt, hogy akkor őnek ezt kapcsolgatni kell a dolgokat. Egy férfi, hogy már ő meg inkább az úton van, hogy megy az autó körül. So just because of this example of driving a car, so is it more difficult for a female driver to drive a car because she represents the feminine principle, and is it easier for the man because and she has to operate so many things in the field, and is it easier for the man because it's just natural for him to follow the road and like be in the car and move the car? It depends what your purpose is. Attól függ, hogy mi a célod. If your purpose is to get from point A to B, then probably the masculine may have the upper hand. Tehát, hogyha az a célod, hogy A pontról eljuss B pontra, akkor valószínűleg a férfi elv lesz a jobb. But if the point is to get from point A to B, take care of the baby, talk on the phone, and discuss with your friend in the seat, then the women are at greater advantage. De hogyha az a célod, hogy eljuss A pontból a B pontba, és közben ringasd a gyerekedet, odafigyelj az útra, beszélj telefonon, aztán beszélj a barátnőddel, aki ott ül a melletted lévő ülésen, akkor abban a nők a jobbak. Right?
But if the man is not fixed on the field, then the woman will probably do better. De abban az esetben, hogyha a férfi nem koncentrál a mezőre, akkor még abban az esetben is a nők a jobbak. Right? In other words, focus is what gets you result. Tehát más szóval az összpontosítás az, ami jó eredményt hoz. So if there's lack of focus, it doesn't matter if it's male or female. Hogyha nincs ott az összpontosítás, akkor mindegy, hogy most férfi vagy nő az illető. Right? The difference here would come from a different example. A különbség, amit mondtál, az egy másik példából. This is also Yeah. these are sub-points that we'll get into with time, but this is a very important point. Ezek ilyen alpontok, amikkel majd fogunk később foglalkozni, bele fogunk menni jobban, de ezek fontos dolgok. Masculine, because his field then considers something solid means an activity that generates something solid or observable is substance. Tehát az a cselekvés, ami valamilyen kézzelfogható szilárd eredményt produkál, az a szubstancia. Right? Feminine, because they are in the realm of prayojana, which means the experience. For them, the experience is substance, and the observable is not important. Vagyis amit az előbb mondtam, tehát a kézzelfogható eredménynek a produkálása a férfiak számára ez jelenti a lényegest. A nő számára pedig nem feltétlenül a kézzelfogható eredménynek a létrehozása, hanem maga az a tapasztalat, amit közben megtapasztal, az a lényeges. Right? It means these two principles are very well interwoven. Ez a két elv ez nagyon szépen összekapcsolódik. Right? One may think, no, but the result is more important to women. That's why they have more stuff. Mert gondolhatnánk azt, hogy nem így van. A nők számára sokkal fontosabb az eredmény, ezért van, hogy olyan sok holmiuk van. But it's the experience gained from that stuff that's important, not the stuff itself. De a nők számára az a tapasztalata fontos, az az élmény, amit ezekből a dolgokból nyernek, és nem pedig maguk a dolgok. Does that make sense? Ez érthető? Your mother still has in some drawer somewhere in your house that picture that you drew in the first grade. You know, with your crayons and the house and the little river and the bird and the sun with a big smile and, you know, the cloud and the house with the little smoke coming out of the chimney, right? Anyukádnak a házba valahol, ház eldugott sarkába egy fiúk mélyén még biztos mindig ott őrzi azt a rajzot, amit elsőskorodban rajzoltál színes ceruzával. Ott van a ház, a nap nagy mosollyal, házból ki jön a füst a kéményből, és még mindig ott őrzi azt. Now she's keeping it because this is definitely a Rembrandt and it's worth some serious money. Vajon azért őrizte meg, mert ez egy Rembrandt-tal felér és nagyon sokat ér? Or is she keeping it because of the emotions that are generated from it? Vagy pedig azért őrzi meg, mert azok miatt az érzelmek miatt, amiket ez a kép előhív. Right? Imos. Okay. Now let us say you have a friend. Now we take a man. Most egy férfi példát veszünk. Van egy barátod, And a friend has given him something that he likes. hogy van valakinek egy barátja, és ez a barát adott az illetőnek valamit, amit az a másik szeret. And it's very useful in his life. És nagyon hasznos az életében. Right? So he uses it and his friend gave it to him. És azért használja, mert a barátjától kapta. Let's say the relationship breaks down with that friend. És mi van, hogyha ezzel a baráttal elromlik a kapcsolat? There's a good chance because the man will still keep that item and use it because it's very useful. És akkor nagy esély van rá, hogy ez a férfi, ez az ember még továbbra is fogja használni ezt a barátjától, régi barátjától kapott dolgot, mert az a dolog az hasznos. No? Igen? Nem? Okay. Now, would the woman keep the item if the relationship broke down with that friend and they didn't want to see them, talk to him, smell him, touch him, taste him, nothing? Vajon a nők is megtartják ugyanezt a dolgot, hogyha elromlik a kapcsolat a barátnővel, és már soha többet nem akarják látni, hallani, szagolni, semmit nem akarnak vele? No. Nem. That's the point. Ez a lényeg. So, things mean experience for women. A dolgok a nők számára azt jelentik, hogy tapasztalat, élmény. Therefore, the more things, the more experience.
És ezért minél több dolog, annál több élmény. It's not the things that are important, it's the experience that you can generate from them. Nem a dolgok a fontosak, hanem azok az érzelmek vagy tapasztalatok, amiket ezekkel lehet produkálni. Does that make sense? Ez érthető? This is the meaning, if you know what you're dealing with, you know how to behave. Tehát ez a jelentése annak, hogyha tudod, hogy mivel van dolgod, akkor tudod, hogyan viselkedj. Otherwise, the man thinks, why do you have all this stuff? Why do you need this stuff? Or what's wrong with this stuff or that stuff? Különben a férfiak hajlamosak megkérdezni, de minek ez a dolog már megint? Minek, vagy miért nincs szükség erre a dologra? Miért nem akarod ezt? Miért akarod azt? The woman throws something out, the man goes, no, this is valuable. Nő ki akar dobni valamit, a férfi megkérdezi, hát ez még ér valamit, használható. Valuable means this can be traded for money or another item. In other words, this observable item can be traded for another observable item, therefore it has value. A férfi számára az, hogy hasznos, értékes, az azt jelenti, hogy ez a kézzelfogható dolog, ez elcserélhető, eladható, és akkor lehet érte egy másik kézzelfogható dolgot kapni. Right? And the woman is saying, no, there is no emotional content I can gain from this item, therefore it's useless. A nő meg azt mondja, hogy nem, nincs, ebben a tárgyban nincs olyan érzelmi tartalom, amit én abból nyerhetnék, tehát haszontalan. Ez érthető? Yeah. Akkor mi az, amiben a férfi természetesen aktív, és akkor minden kapcsolatban? Hogy a férfi az aktív? Csak úgy mondtad, hogy már, hogy a férfi természetes aktív, női természetes aktív, de akkor a kapcsolatban mindenről akkor a természetes. But you notice I turned it around. It goes both ways. Tehát ha észrevetted, ezt megfordítottam, mindkét irányba működik. It means action means action. I push this. It has to go somewhere. Tehát ezt, hogyha megnyomom, akkor annak mennie kell valahová. So the finger is masculine, the microphone is feminine. Tehát az ujj az férfi természet, a mikrofon női. Right? That's just the way it works. Így működik. But at the same time, as when you have a field, de ugyanakkor, hogyha ott egy mező, the field is inactive. Akkor a mező az inaktív. Right? It sits on this couch and reads the newspaper. Ott ül a kanapén és olvassa az újságot. Right? The feminine then takes the house that the couch potato arranged and does things with it. És akkor a női principium az veszi a házat, és azzal kezd valamit, azt a házat, amit a kanapén ülő zöldség, vagy nem tudom, ami beszerzett, tehát azzal kezd valamit. Does that make sense? Ez így érthető? That's why I say depending on the perspective. Tehát attól függ, hogy honnan nézzük. Easiest means I can give this example here because you actually have a language that has grammar, so I can very happily give. That's another thing you'll end up with is a lot of grammatical explanations. Tehát amit sokat fogtok találkozni, az egy csomó nyelvtani magyarázat, és mondtam arra, hogy azért is tudom ezeket a példákat mondani, meg ezeket a dolgokat, mert ez egy olyan nyelven beszélünk, aminek van nyelvtana. Say these things to those who speak English doesn't make much sense, but some do, but most don't. Hogyha ugyanezeket a dolgokat angol ajkúaknak magyarázom el, akkor nekik mindez nem mond olyan sokat. Valakinek igen, de többnyire nem. Right? You have in a sentence you have a subject and an object. Egy mondatban van alany és tárgy. Who's doing the activity? Ki az, aki végzi a tettet? The subject or the object? Az alany vagy a tárgy? Subject. So the subject is masculine, the object is feminine. Tehát az alany az férfi, a tárgy pedig nő. The result is something else. Az eredmény az pedig valami egész más. The result's the data. Az eredmény az a részes határozó. You understand? Értitek? Does that make sense? So the subject is dealing with the verb for the accomplishment. Az alany az azért foglalkozik az igével, hogy valamit létrehozzon, elérjen. The verb has three parts. Az igének 3 része van. Time, idő, mood, mód and accomplishment. És eredmény. Right? Yeah? Okay. Approved by the grammarian. Okay? Does that make sense? Therefore, if the time's not right, the mood's not right, and the accomplishment is not obtainable or is wrongly perceived,
action does not take place. Hogyha nem jó az idő, hogyha nem jó a mód, és hogyha az elérhető eredmény az nem megfelelő, vagy nem értékelhető, akkor nem fog létrejönni a cselekvés. Right? Does that make sense? Érthető? All three have to be in line, then the verb works. Mindháromnak igazodnia kell egymáshoz, vagy ott kell lennie, és akkor az ige működik. Right? Now, the subject is interested in the dative. De a alanyt a részes határozó érdekli, vagy az eredmény. That will be obtained by applying the verb on the object. És ezt úgy tudja elérni, hogy az igét alkalmazza a tárgyon. Yes? Igen? The feminine is interested in the experience gained by the verb. Couldn't care less about the dative. A tárgyat pedig az az élmény vagy tapasztalat érdekli, amit az ige által lehet nyerni. Egyáltalán nem érdekli az eredmény. Does that make sense? Ez érthető? Very important. Nagyon fontos. You sit down to watch a movie, Leültök, hogy megnézzetek egy filmet. right? That means get up, walk over, sit down, turn it on, start staring at it for 2 hours, and at the end of 2 hours, it's over, finished. Job well done. Tehát oda mentek, bekapcsoljátok, leültök, 2 óra eltelik, kikapcsoljátok, vége az egésznek, és ez volt. Tehát jól működött a dolog. So the man thinks. Gondolja a férfi. He can't figure out why you're going to watch a movie, then she goes off to do this, do that, call this one on the phone, get something to eat, do all these other things. És a férfi el nem tudja képzelni, hogy a másik, a nő az miért csinálja, hogy föl kell, telefonál, közben valamit készít, ételt, ezt csinálja, azt csinálja. Right? Then, just at the most intense point in the movie, then the lady starts talking. És aztán a film csúcspontján a nő elkezd beszélni, a hölgy elkezd beszélni. What did you think of this? Or are Mi you a hungry? véleményed erről? Or, Éhes you vagy? know, and the man's thinking, I thought we were watching a movie. És a férfi meg azon, hát azt hittem, filmet nézünk. Right? You understand? Értitek? A movie is an activity that generates a shared experience. A film az egy olyan filmnézés, az egy olyan cselekvés, ami egy egymással megosztott élményt generál, hoz létre. Right? It's not something that gets a result. Nem olyan valami, ami eredményt hoz. Does that make sense? Result will come. End of the movie is there, credits are there. Yes. Hát igen, szóval nem hoz létre eredményt, illetve az eredmény az, hogy vége a mozinak, és ott van a végén a stáblista. Does that make sense? Ez érthető? That's the metaphysics behind your bewildered look every time you're in this situation. Ez a metafizika, te zavarodott pillantásod mögött, amikor ilyen helyzetbe találod magad. Does that make sense? Ez érthető? Does it make sense or not? Ez most érthető, vagy sem? If you guys don't understand this, then good luck. Mert a fiúk ezt nem értitek, akkor sok szerencsét. Because you got to live with this every day, every moment of your life. This is the reality. Mert életetek minden napján, minden pillanatában ezzel kell együtt élnetek, ez a valóság. So do you understand it or not? Értitek, vagy sem? Kind of. Körülbelül. Dawn. Már dereng. Does that make sense? And from this side, do you understand why it is they don't understand? És ezen az oldalon megértitek, hogy miért van az, hogy nem értik? Now notice on this side it's 100% understanding. On this side it's kind of like, what was that? Nem tudom, észrevettétek, hogy azon az oldalon 100%-os a megértés, itt meg miről is, hogy is van ez? You understand? Why would that be? Vajon miért van ez? Soul by nature is feminine. A lélek az természeténél fogva női természetű. So feminine understands feminine. A női az érti a női. Soul's not by nature masculine. A lélek az nem természettől fogva So férfi. if you want to be masculine, you have to learn how to be masculine. Tehát, hogyha férfiak akartok lenni, akkor meg kell tanulnotok, hogy hogyan Otherwise, legyetek you're just going férfiak. to act like a nasty lady. Különben úgy fogtok viselkedni, mint egy ilyen rossz, vagy egy ilyen
Mint egy kellemetlen nő. That make sense? Ez érthető? Yes. Holiness. I was just trying to understand the difference between male-female relationship. Yeah. According to the Sambandha, Vidya and Prayojana that you were explaining, what's the relationship between male-female differentiation in Sambandha, Vidya and Prayojana? Próbálom megérteni a kapcsolaton belül, hogy a Sambandha, Abhidhya, Prayojana, melyik a férfi, melyik a nő, mi a kapcsolat közöttük, így a kapcsolaton belül Sambandha, Abhidhya, Prayojana és férfi-női principium. See, masculine exists. Tehát a férfi az létezik, férfi principium But there's two létezik. states of that existence. De ennek a létezésnek két állapota van. Active and passive. Az aktív és a passzív. Right? Because Krishna exists before the creation. Mert Krishna ő létezik a teremtés előtt is. So Atmarama, he's existent. He is everything. Az átmarám azt jelenti, hogy ő a lét, ő minden. So when he expands the field, then his masculinity is expressed through interacting with that field. De amikor kiterjeszti ezt a mezőt, akkor a férfi principiuma mutatkozik meg abban, hogy ő kapcsolatba lép a mezővel. Right? Therefore, the man can function alone or with women. És ezért van az, hogy a férfiak azok tudnak működni egyedül is, vagy a nővel együtt is. Because Krishna can be alone, or he can expand the creation and interact with it. Mert Krishna tud egyedül is lenni, és ki tudja azt is tudja csinálni, hogy kiterjeszti a teremtést, és azzal kapcsolatba lép. In either case, existence is not a problem for him. Bármelyik esetről legyen szó, a létezés az nem probléma számára. Right? So gaining things, the masculine is the field anyway. Tehát az, hogy most valami dolgokat megkapni ebből, tehát a férfi principium az egyébként is a mező, tehát ő a mező. Does that make sense? But now, when you expand the creation, that's feminine. It's dependent upon the masculine. De amikor kiterjed a teremtés az női, ő függ a férfitól. It doesn't exist without the masculine. Nem létezik a férfi nélkül. Like Right. the subject and the object you were explaining. Yeah. És az alany, úgy, mint ahogy az alany és a tárgy, ahogy magyarázta Right. Maharáj. Yeah. So now, when the feminine, so therefore, the masculine is complete in itself, but by interacting with the feminine, there is rasa. There's a taste of rasa. A férfi principium az önmagában teljes, de hogyha kapcsolatba lép a női principiummal, akkor ott a rasza. That makes sense? It's absolutely interdependent at the same time. Interdependent. Tehát, hogy egymástól függenek ugyanakkor. But the feminine is dependent on the masculine for existence. De igen, de a női principium az a létét tekintve függ a férfitól. Right? Therefore, the feminine, the most essential point in any relationship is security. Ezért a női számára, a női principium számára minden kapcsolatban a legfontosabb, leglényegesebb dolog a biztonság. Does that make sense? Ez Because érthető. if security is not there, where's the relationship? Mert ha nincs ott a biztonság, akkor hol a kapcsolat? Does that make sense? So from this we can see, there's a bigger explanation that it just came to mind. Is Most egy nagyobb magyarázat lesz, de ez jutott eszembe. a vagy man eszembe. becomes angry when he's frustrated in gaining a result. A férfi akkor lesz mérges, hogyha frusztrálódik abban, hogy elérjen valamilyen eredményt. Right? The feminine gets angry when there's any apparent compromise in security. A női pedig akkor lesz mérges, hogyha bármilyen látszólagos kompromisszumot szenved a biztonság. Does that make sense? Yeah. Therefore, that's why just a wrong tone of voice or wrong word can create, 3 days worth of fighting. Ezért van az, hogy csak egyszerűen egy rossz hangsúly, egy rossz szó, az 3 napos veszekedést eredményezhet. Right? Because what has been obscured is the security.
Mert ami csorbát szenvedett, vagy ami most elhomályosult, az a biztonság. That makes sense? Yes. And when we are talking about relationship with people to people, we know that the supreme goal is to establish our eternal relationship with Krishna. But still we are dealing with different mentalities, different personalities. So I have noticed that male-female conflict is within every person. The male-female conflict is within a man, and male-female conflict is within a woman as well. Yeah. Tehát, hogy még azt nem érti, hogy tehát itt emberekkel vagyunk kapcsolatban, a célunk az, hogy visszamenjünk Krisnához, de hogy tehát ez a férfi-női konfliktus, ez nem csak a férfiak és nők között létezik, hanem saját minden egyénen belül van ez a férfi-női konfliktus, egy egyénen belül is. Because the soul is feminine, at the same time as the soul thinks they're masculine. Azért van ez, mert a lélek az női, de ugyanakkor azt gondolja, hogy ő férfi. As the controller and enjoyer of material energy. Abban az értelemben, hogy férfi, abban az értelemben, hogy az anyagi energia irányítója és élvezője. So the problem comes up is when the men are acting like women and the women are acting like men. If men act like men, women like women, then socially there's no problem. Probléma akkor van, amikor férfiak nőként viselkednek, a nők meg férfiakként. Hogyha nők nőként, férfiak férfiakként viselkednek, a társadalomban nincs probléma. Male-female is a bodily concept or the mental concept? Ez a férfi-nő, ez egy testi azonosítás, tehát testi elképzelés, vagy elme beli azonosítás. It's mental, it's conscious. Ez mentális, a tudattal függ össze. Like that. Because physical is then who it's expressed through. A fizikai az az, hogy min keresztül fejezett ki. And that expands from there. És ez innen terjed ki. From the body goes into the house and possessions and this and that. A testből kiterjed, hogy a házra, milyen tulajdonaid vannak. So, in other words, it's like this. That because we identify with this brings it back to the very beginning. Tehát más szóval, most ezzel visszamegyünk a legelejére. That because we identify with the conditioned nature, hát mivel azonosítjuk magunkat a feltételekhez kötött természetünkkel, therefore we analyze it, understand what it actually is. In this way we become detached from it and more expert at using it in Krishna's service. Ezért elemezzük, darabjaira szedjük, hogy jobban megértsük, és hogy aztán összerakva azt föl tudjuk jobban tudjuk használni Krishna szolgálatában. Let us say somebody is still here, we'll take a random, how you say, what do you call those? Where it's like a situation that's not necessarily real. There's a name for that? Milyen neve annak a helyzetnek, ami nem feltétlenül you know, you project something that could happen. An imaginary. There's a name for it. Van valami neve ennek, egy elképzelt szituáció? You understand? Hypothetical. Yeah, let's just take a hypothetical situation. Vegyünk egy ilyen elméleti helyzetet. That you happen to have, let's say, a living entity that is stuck in the material world because they have particular material attachments. Tehát vegyünk csak egy ilyen teljesen elméleti helyzetet, hogy te egy élőlény vagy, egy egyéni élőlény, aki csak, szóval azért vagy, ez teljesen elméleti, azért vagy itt ebbe az anyagi világban, mert vannak anyagi ragaszkodásaid. Right? We're not talking about any particular, but we're just giving a hypothetical situation that possibly this could happen. Tehát most nem konkrét dolgokról van szó, egyszerűen csak egy elméleti, hipotetikus példát írtunk le, ami hát megtörténhet éppen. Right? Does that make sense? So then, let us take that the hypothetical attachment happens to be the interaction between male and female. Vegyük most azt a példát, hogy ez az elméleti vagy teoretikus ragaszkodás, ez a férfi-nő közötti ragaszkodás. Right? So, now, let us say that desire is there to interact, but one actually doesn't really know the field and what is actually how the field would actually interact to get the results you want.
Tehát, hogy ott van ez a vágy arra, hogy kapcsolat legyen, de valójában nem annyira ismeri az illető a mezőt, és nem annyira tudja, hogy mit kell csinálni ahhoz, hogy megkapja az eredményt. Right? So then, one is interacting with the field based on how you think it should work, not necessarily how it does work. És ezért úgy tart fel, úgy tart fent, vagy úgy lép kapcsolatba ezzel a mezővel, ahogy ő elképzelő, hogy működni kelljen, nem feltétlenül úgy, ahogy az tényleg működik is. So then one becomes frustrated. És akkor ezután frusztrált lesz. And looking for answers, let us also hypothetically just say, one takes up spiritual life. És aztán válaszokat keres, és csak teljesen elméletileg tegyük föl, hogy elkezdi a lelki életet. And one is frustrated with material life, so one takes very seriously the sadhana and, direct spiritual activities of the spiritual life. Csalódott az anyagi életbe, és akkor nagyon komolyan elkezdi gyakorolni a lelki szadanát, a közvetlen lelki gyakorlatokat. And, so one chants, one, follows the program, one, preaches, one does all that kind of stuff. Gyapázik, jár programra, prédikál, mindenféle ilyeneket csinál. Right? And of course, because we're speaking hypothetically here, then one takes that up and one does that until the end of life and goes back to Godhead, right? Because there's no other considerations, because one is completely frustrated with material life, so material life doesn't even come into the picture. És akkor, hát mivel csak elméletileg beszélünk, az illető csinálja élete végéig, és aztán visszamegy Istenhez, mert hát nincsen semmilyen más szempont, hiszen hát annyira csalódott az anyagi életbe. Right? Ugye? But now, we're frustrated with material energy because it doesn't work right, but did that actually get rid of the desire to interact with that material energy? De nem az van-e, hogy azért csalódtunk az anyagi életben, az anyagi energiában, mert nem hozta meg a kellő eredményt, de vajon ez azt is jelenti-e, hogy megszabadultunk-e attól a vágyunktól is, hogy kapcsolatban legyünk az anyagi energiával? Right? Good chance that'll be a problem. Jó esély van arra, hogy ez egy probléma lesz. So after many years of this very strict sadhana, then one decides, well, maybe, we should, be married and be responsible and all these nice, good, how you say, different things we might say to convince ourselves that it's okay, and so our brahmachari friends won't laugh at us too much. És aztán sok évnyi szigorú szadana után úgy gondoljuk, hogy hát akkor meg kéne házasodni, mert hát ez így jó, és felelősséget kell vállalni, mert ez így helyes, és mondunk mindenféle dolgokat azért, hogy a brahmacsári barátaink ne nevessenek ki. So now, you're back, now spiritually you have answers, you have sadhana, you have the holy name, you have everything. Tehát vannak lelki válaszok, megvannak a lelki válaszaid, ott a szadanád, ott a szent név, tehát megvan minden. But now that one is dealing again in the material field, you don't know anything more about it than the day you walked in the door of the temple. De most, hogy megint visszatértél az anyagi tettekhez, vagy anyagi mezőhöz, egy kicsivel se tudsz többet róla, mint azon a napon, amikor besétáltál a templom ajtaján. What are you going to do? Mit fogsz csinálni? So now, how is that being engaged in Krishna service? Hogy fogod mindezt lefoglalni Krishna szolgálatában? No. So you'll still have the same frustration running side by side with what you get in Krishna consciousness. Tehát még mindig az van, hogy ott van benned a frusztráció, és amellett, hogy ott van az, hogy mit kapsz a Krishna tudat, és a Krishna tudat. And let's say you're being a good boy. És tegyük fel, hogy jó fiú vagy. You're in the temple program for 4 hours in the morning. Reggel ott vagy a templomi programon 4 órán keresztül. But what are you doing for the rest of the 20 hours? De mit csinálsz a maradék 20 órában? So with time, which possibly might start taking the prominence? The 20 hours or the 4 hours? Akkor idővel vajon mi kerül majd túlsúlyba, ez a reggeli 4 óra, vagy pedig a 20 óra? So unless you can turn that 20 hours to be supportive of those 4 hours, then
how are we going to get out? Hogyha nem tudod ezt a maradék 20 órát úgy alakítani, hogy azt támogassa azt a 4 órát, akkor hogy fogsz kikerülni? So unless you can uproot something, how are you going to do that? Hogyha nem tudsz valamit gyökerestől kitépni, akkor hogy fogod ezt csinálni? Anybody's been sent out into the garden by their mommy to pull out weeds? Van itt olyan, akit az anyukája kiküldött már a kertbe, hogy húzza ki a gyomokat? Yeah? Okay. Going out into the garden, the kid, what's he going to do? Just pull the top off the weed, right? And job done. És akkor kimegy a kisgyerek a kertbe, mit fog csinálni? Meghúzza a gyomnak a legtetejét, leszakítja, és vége, tehát kész, munka befejezve. Right? Isn't it? Nem? And then your mommy comes out and says, no, you got to dig down and pull out the root. És akkor kijön anyuka, és mondja, hogy nem, ezt nem így kell, le kell ásni, és teljesen ki kell a gyökerét venni. But if you don't know what a root is, you don't know what the implement is that you're using to dig the root out, you don't know how to do that, is it going to happen? De hogyha nem tudod, hogy mi az, hogy gyökér, nem tudod, milyen eszközöket kell használni ahhoz, hogy a gyökeret kiásd, akkor meg fog ez történni. That makes sense? Therefore, in the science of Krishna consciousness, the whole social structure and etiquette, everything comes along with the philosophy and sadhana. Tehát ezért van az, hogy az egész Krishna tudatban a társadalmi szerkezetnek a társadalmi szerkezetnek a tudománya az együtt jár a filozófiával és a szadanával. Does that make sense? Ez érthető? So that's why the technical approach. Ezért van szüksége erre a technikai If megközelítés it's working módra. for you without the technical approach, great. Ha számodra működik a technikai megközelítés nélkül is, akkor nagyszerű. So much easier. Annyira könnyebb. The gopis saw Krishna, thought he was a great looking boy, decided to give their heart and soul to him. Job done. Gópik meglátták Krisnát, azt gondolták, milyen jó képű fiú, és szívüket odaadták neki, kész, be van fejezve, ennyi. Right? 3 nanoseconds, pure, unalloyed devotee. 3 nanoszekundum alatt tiszta, vegyítetlen bakták lettek. Can't get better than that. Ennél jobbat nem lehet. But if that didn't work for you, then Krishna recommends you take up sadhana bhakti. De ha ez számodra nem működött, akkor Krishna azt javasolja, hogy kezd el a sadhana bhakti. That means 24/7 following the Pancharatric and Bhagavat systems of our, how you say, regulated lifestyle and preaching. Ez azt jelenti, hogy napi 24 órában, heti 7 napban követed a Bhagavata és a Pancharátra rendszert, és prédikálsz. Still quite straightforward. Ez még mindig nagyon céltudatos. Of course, the temple commander is a bit of a problem, but other than that, Persze a templom commander az kicsit problémát jelent, de ettől eltekintve ez még mindig egy egyenes út. If that doesn't work, then you work for Krishna. És ha ez sem működik, akkor csináld azt, hogy Krishnáért dolgozol. But how do you work for Krishna if you don't know how the work works? De hogy dolgozol Krishnáért, hogyha nem tudod, hogy a munka hogy működik? Cook for Krishna. Főz I Krishnának. don't know how to cook. Nem tudom, hogy kell Last főzni. time I tried boiling water, I burned it. Múltkor, amikor megpróbáltam vizet forralni, leégettem. So it's like, how are you going to cook for Krishna? So you have to know the field. Hogy fogsz Krishnának főzni? Tehát ismerned kell a mezőt. Right? But still, this is touching Varnashram, but it's still Naishkarmya. It's still, the main point is understanding it, dealing with it with the purpose to please Krishna. Tehát ez már érinti a varnásomot, de ez még mindig naiskarmja, tehát hogy foglalkozni vele, csinálni, de azért, hogy Krishnát elégedetté tegyük. If that doesn't work, then you go to the next level, which is, okay, it's yours. Hogyha ez sem működik, akkor jön a következő szint, hogy jó, rendben, ez a tied. But once you get your result, then give your result to Krishna. De ha megkapod a te eredményedet, akkor a te eredményedet adod a Krishnának. But still, if you don't know what you're doing, then how you'll get a result? De ha You még give to Krishna. mindig nem tudod, hogy működik a dolog, akkor hogy fogod elérni az eredményt, amit majd odaadhatsz Krishnának? Right? If you can't do that, be a nice pious guy, means you have to have plenty of money to give in charity, so you better be pretty good at that. Tehát, hogyha ezt meg tudod csinálni, akkor még mindig egy nagyon jó fiú vagy, mert sok pénzed van, és ezt mind odaadod adományba, az még mindig nagyon jó. And if you can't do that, then you'd be an impersonalist, but then you have to be pretty good in knowledge. So you're not going to get away from this knowledge.
Tehát, hogyha meg ezt se tudod, akkor meg impersonalistának kell lenni, de ők meg nagyon jók a tudásban. Tehát egyszerűen a tudás elől nem lehet elmenekülni. I mean, armed with the sword of knowledge, then that's how you're going to get out. Tudás kardjával felfegyverkezve így tudunk kijutni. Right? And armed with a sword of knowledge, and you stand and fight, or you cook, or you operate your family life, or your business, or whatever it is. Without knowledge, it's not going to work very good. Tudás kardjával felfegyverkezve harcolsz, vagy főzöl, vagy családodat irányítod, vagy szóval bármit, de hogy tudás nélkül nem lehet semmit elérni. Does that make sense? Ez érthető? Right? So, the whole idea is to give an idea of what is going on so we know how to deal with it so the success is there. Tehát a tudás azt jelenti, hogy tudjuk, hogy valami hogy működik, azért, hogy tudjuk, hogy kell vele dolgozni, és akkor ott lesz a siker. But one thing that's very important in this is the balance is the only thing that's sustainable. De ebben van egy nagyon fontos dolog, hogy az egyetlen fenntartható dolog az az egyensúly. Right? So if one is too far one side, then shoving it all the way to the other side is not the solution. Tehát, hogyha az ember túlságosan átmegy az egyik oldalra, akkor nem lesz kiegyensúlyozott, ez egy nem jó megoldás. Right? Bringing it to the middle is the solution. De hogyha középre beállítod a dolgot, az a megoldás. Does that make sense? Because wherever you stand, there's some element of it that is of use. Tehát, mert hogy bárhol állsz, mindig van egy olyan elem, ami hasznos. But it's overbalanced one way. De valamilyen irányba el van túlozva, nincs egyensúlyban. Right? Taking the opposite position is just the reflection of the same position you're in now. De hogyha a homlok egyenes ellenkező pozíciót veszed föl, akkor egyszerűen csak annak a jelenlegi cselekedetednek, vagy hozzáállósodnak a tükörképét kezdted el. But it's overbalanced the other way. És akkor a másik irányba lesz So it'll kiegyensúlyozatlan. give different results, but it won't give any actually better results. És akkor más eredményt fog hozni, de az eredmény még nem lesz jobb, mint az előző. Right? The potato is overcooked and burnt, or it's raw and, not cooked. But both of them are unedible. Tehát a krumpli az vagy túlfőtt és odaégett, vagy pedig nyers és ehetetlen. De szóval mind a két esetben az van, hogy ehetetlen. Right? The middle is the right place. That's edible. A közép az a jó hely, az az ehető. Right? Applying the cooking process that created the overcooking, cooking is important, but you over-applied the cooking. Tehát ugyanazt a cselekvést alkalmazzuk, ami a túlfőzést eredményezte, tehát a főzés a titok, csak megfelelő adagban, megfelelő módon. Undercooking means you're being very careful not to misapply the cooking process, but it's overdone where the cooking process doesn't happen. Tehát az, hogyha viszont nyerse főzünk valamit, az azt jelenti, hogy nagyon odafigyeltünk, hogy ne alkalmazzuk túl a főzési folyamatot, de túl alkalmaztuk azt, hogy ne főzzük túl, tehát már megint nem jó. The solution's in the middle. A megoldás középen van. Right? Does that make sense? Ez érthető? Hogy ez azt is jelenti, hogy akkor nekem meg kell tanulni, hogy meddig vagyok férfi és meddig nő, vagy mikor vagyok férfi és mikor nő. Mert a közép akkor az azt jelenti, hogy ez is vagyok, meg az is, de hogy menni. Does this mean that I have to learn to what extent I am a woman and to what extent I'm a man? Because the middle means that I'm neither a woman, neither a man, or both. Or so. Ennek értem. Does that make sense? Yes. Within oneself, yes, one has to get that balance. Igen, az embernek saját magán belül el kell érni ezt az egyensúlyt. It's fairly straightforward. Ez eléggé egyenes, közvetlen dolog. The soul's the woman and the Paramatma is the man. A lélek a nő, és a paramátma a férfi. Like that. So the one gets the balance that way. És akkor az ember így hozza létre az egyensúlyt. Akkor And then in role playing, then husband has to act like a man and wife will
If the husband, here, let's put it this way. If the husband acts like a man, the wife will act like a woman. És a szerepjátékban pedig úgy van, hogy a férfi férfiként viselkedik, a nő nőként, vagyis inkább úgy mondom, hogy a férj férfiként viselkedik, akkor a nő is nőként fog viselkedni. Right? De amikor a lélek irányítja vagy irányítani akarja a világot, vagy valamit létre akar hozni, cselekszik benne, akkor férfiként viselkedik, vagy férfiként cselekszik. But if the soul wants to control the world or create something in the world, then the soul acts as a man. Doesn't? Szóval még a nő is férfiként viselkedik, amikor irányítja a mezőt, vagy megpróbál a mezőbe valamit létrehozni. So even the woman acts like a man when she wants to control the field or yes, achieve something in the field. Acts like a man in that she's trying to control the field, but the method she'll use will be feminine. Igen, férfiként cselekszik akkor, amikor akarja irányítani a mezőt, de a módszerek, amiket alkalmazni fog, azok női módszerek lesznek. Right. That's the point. It still will be feminine. Because it's still based on dependency. Még mindig női lesz, mert még mindig a függőségen alapszik. You know what I'm saying? The man goes out, gets a job, buys himself a house, buys himself a car, buys himself some furniture. He has a car, he has a house, he has the furniture, and he himself is still himself. A férfi elmegy, munkát keres, vesz a pénzen házat magának, kocsit, bútort, tehát van neki háza, kocsi, a bútor, de ő még mindig saját maga. It's not a security. Ez nem egy ilyen biztonság. Right? The feminine, they have no man, they get a job, they get their money, they get a house, they get their car, they get their furniture, but they're dependent still upon that house, that car, and that furniture for their identity. A nőnek nincs munkája, vagy nincs férje, elmegy munkát keres, vesz magának egy házat, egy kocsit, egy bútort, és megvan neki a háza, kocsi, bútor, de az ő identitása az ezektől függ, tehát ő nem független ezektől, hanem az identitása ettől fog függni. There's a difference. Van különbség. That's why, there's a difference. Does that make sense? So, in making the balance comes with the masculine principle where Krishna describes Naishkarmya. Tehát az egyensúly a férfi principiummal, úgy történik, ahogy Krishna elmagyarázza a Naishkarmját. You perform the activity without the desire for the results. Úgy végzed a tettet, hogy közben nem vágysz az eredményre. You perform the activity because that's the proper thing for you to do in interacting in that situation or with those personalities. Tehát azért végzed azt a tettet, mert ez a megfelelő a számodra abban a helyzetben és azokkal az emberekkel, akik ott vannak. Ez a megfelelő interakció. You know what I'm saying? So that's because that's how Krishna works. Azért, mert Krishna is így működik. Everything's his, so he doesn't have to act to get something. Minden az övé, tehát neki nem kell cselekedni azért, hogy elérjen valamit. He acts to interact with his creation. Ő azért cselekszik, hogy kapcsolatba lépjen a teremtésével. Right? Does that make sense? So that's then his result, is the pleasure of the creation. És ez az ő eredménye, tehát ezt az eredményt kapja ő a teremtésnek az örömét. Right? And you deal with the creation how it can be dealt with. És úgy bánsz a teremtéssel, ahogy azzal bánni lehet. Right? You know what I'm saying? Water, you can boil a potato. You don't use water to put a nail into the wall. Tehát a vízben krumplit lehet főzni, de a vizet nem használod arra, hogy beverj egy szöget a falba vele. Right? So therefore, the creation is complete because it's him. Tehát a teremtés az teljes, azért teljes, mert a teremtés ő maga, Krishna. Right? But Krishna always remains the complete. Krishna ő mindig teljes marad. But what expands from him is a portion of him. It's not completely him. Ami kiterjed belőle, az ő egy része. Tehát az nem teljesen ő. You know what I'm saying?
The hubcap is non-different from the car, but it's not the car. Hubcap is the cap on the petrol tank. And the hubcap is the one on the wheel. A dísztárcsa az a kocsinak része, de nem a kocsi maga. We still have hubcaps, right? Itt is vannak dísztár, vagy vannak még, létezik még ez a Everyone fogalom. here has mag wheels, so there's no hubcap. Vagy mindenkinek ilyen, mit tudom, milyen kereke van, úgyhogy nincs rajta We all dísztárcsa. got 22-inch alloy wheels. Mindenkinek nem tudom, milyen ötvözetű kereke van, ami nincs dísztárcsa. No? Yeah, who's got? Okay, does that make sense? Yes. Therefore, when the hubcap will only hide the lug nuts. A dísztárcsa az csak a csavarfejeket fogja elrejteni, arra való. Right? You put it on there to hide all those bolts. Azért rakod rá, hogy mindezeket a csavarokat elrejtsd. It is round, Kerek. but if you sit there and go like this, your car is not going to change direction. Tehát az is kerek, de hogyha így fogod a kezedbe és így csinálsz, attól még az autód nem fog irányt változtatni. You understand? So you have to deal with it as it can deal with you. Tehát ezért van az, hogy úgy kell vele bánnod, ahogy azzal bánni lehet. Does that make sense? This is masculine. Ahogy az bánni tud veled. Tehát ez a Masculine means férfi. they deal with the feminine according to the nature of the feminine. A férfi az azt jelenti, hogy a férfi úgy bánik a nővel, ahogy a nő természete And megkívánja. what the feminine can do. És amit a nő tud csinálni. And what state the feminine is at present. És ahhoz viszonyítva, tehát annak megfelelően, amilyen állapotban a nő éppen akkor van. And how the feminine is interacting with you. És az szerint, ahogyan a női principium veled interakcióban van. That's masculine. Ez a férfi. Anything else is feminine. Minden más az nő. So if you're not doing that, then you have your answer to what your problems are. És hogyha nem ezt csinálod, akkor hát megvan a válasz arra, hogy miért vannak problémáid. You know. So the famous, what is it, machismo Magyar male is actually just an overly, how you say, overly muscular woman. Tehát ez a híres MMM, hogy a macsó magyar férfi, buki, az Doesn't work out in the translation stuff, but hey. az egyszerűen csak egy túl maszkulin, tehát egy túl férfias nő, túlságosan férfias nő. Right? Because that macho man is dependent upon women to tell him that he's so cool. Azért, mert ez a macsó férfi, ez a nőktől függ ahhoz, nőkre van utalva, hogy a nők megmondják neki, hogy ő mennyire menő. Right? If he's actually male, no one has to tell him he's fine, because he is fine. Hogyha tényleg férfi lenne, akkor nem lenne szüksége senki, hogy megmondja neki, hogy te milyen jó fej vagy, mert tudja magáról, hogy ő jó fej. Right? But if he wants to interact with people, he's got to do something. De hogyha kapcsolatba akar kerülni másokkal, akkor valamit csinálnia kell. Therefore, the high divorce rate of couch potatoes. Ezért van az, hogy hogy ilyen magas a vállási arány ezek között a kanapén üldögélő zöldségek körében. Does that make sense? Did it come across? Átment fordításba. Couch potato. You have a similar term here? Van valami hasonló fogalom magyarban? Couch potato is a guy who sits on the couch eating a bag of chips with a remote all day. Hát ez a kanapé lakó ember, tehát ez a kanapé... Tudom még, kanapé káposzta. Ez az, aki ott ül a kanapén egész nap, és chipset eszik, és ott van a kezében a távirányító egész nap. Sometimes no chips, but at least the couch is sometimes it's a newspaper. Néha nem biztos, hogy chips, hanem lehet, hogy újság van a kezében. Right? De mindig ott van a kanapén. But in that state, he's not interacting. De a lényeg, hogy ebben az állapotban ő nincs interakcióban, nincs kapcsolatban. Right? So that means there's no relationship. Nem reagál, tehát azt jelenti, akkor nincs kapcsolat. Therefore, there's insecurity.
És épp ezért ott a bizonytalanság. Therefore, the lady is suggesting that you do various activities. És ezért van az, hogy a hölgy akkor ilyenkor javasolja, hogy milyen fajta dolgokat csináljatok. And the man's thinking, hey, I was busy all day making money for you. És a férfi meg azt mondja, de hát egész nap neked érted dolgoztam. But that's just the field. De épp ez a mező. It's purely masculine. Ez csak a mező, ez tisztán férfi. Hol van akkor a nő? You know what I'm saying? So the point is the man creates the field, but the woman operates it. Hát a lényeg az, hogy a férfi hozza létre a mezőt, de a nő működteti. Right? Does that make sense? You've brought home so many things to eat, but they decide what they're going to cook. Tehát te viszed haza sok hozzávalót, de aztán ők döntik el, hogy mit főznek belőle. Does that make sense? So that's the relationship. Ez a kapcsolat. Does that make any sense? Yeah. So therefore, the only way a living entity can take the masculine role and survive is if he follows 4 eternal, indestructible rules. Tehát az egyetlen mód arra, hogy az élőlény a férfi pozíciót felvállalja, és ebben túléljen, az az, hogyha alkalmaz 4 alapvető lényeges elvet. Örök is lényeges elvet. And to be able to follow these rules, that's masculine. És hogyha képes követni ezt a 4 elvet, akkor az azt jelenti, hogy ő tényleg férfi. But when you hear them, you'll go, no, that's feminine. De amikor halljuk ezt a 4 elvet, akkor azt gondoljuk, hogy nem, hát ezek női dolgok. That's why most men fail at being men. Ezért van az, hogy a legtöbb férfi kudarcot vall abba, hogy They férfi don't know what legyen. masculine is. Mert nem tudják, mit jelent az, hogy férfinak lenni. First, and amazingly enough, you probably even say these 4 rules every day. És ami még a legjobb az egészben, hogy valószínűleg ezt a 4 elvet minden nap elismétlitek. And a good chance you even say them in Sanskrit. Sőt, az is lehet, hogy szanszkritul mondjátok őket. Rule number 1. Első számú szabály. Humility. Alázatosság. Rule number 2. Második. Tolerance. Tolerancia. Rule number 3. Béketűrés. Harmadik. Respecting the other party. Tiszteletbe tartani a másikat. Rule number 4. Not expecting any respect back. 4-es számú szabály, nem várni el semmilyen tiszteletet viszont. And to be able to do that and maintain your identity, that's masculine. És hogyha mindezt meg tudod csinálni, és közben fent tudod tartani az identitásodat, akkor ez a valódi férfi. But unless you can, if you have to express your ego, you can't tolerate things. You have to be respected. You may or may not respect back. That's feminine. De ha állandóan mutogatnod kell az egódat, meg az egódat hangsúlyoznod kell, nem vagy béketűrő, elvárod, hogy tiszteljenek, ugyanakkor nem tisztelsz vissza másokat, akkor az női. Because you see, they're dependent upon the other party. Azért, mert ez azt jelenti, hogy függsz a másiktól. Oh, masculine's independent. De a férfi az független. Right? You get no respect, nothing works the way you want, but you're still who you are. You're not disturbed. Tehát nem kapsz tiszteletet, semmi nem úgy működik, ahogy szeretnéd, de még mindig ugyanaz vagy, aki voltál. Nem zavarodsz meg. It doesn't work the way you want. You can't tolerate it not being the way you want. It's got to work the way you want. That's dependent. Ha nem úgy működik, ahogy szeretnéd, de nem tudod elviselni, hogy úgy működjön, ahogy te akarod, és úgy kell működni, ahogy te akarod, akkor az azt jelenti, hogy függsz valamitől. So now do you understand how the two fit together? Érted már, hogy a kettő hogy illik ezt össze? De hogyha egy nő megvalósítja ezt a Trinada Pisunicena elvet, akkor a szerepjátékon belül ő igazából férfi. But if a woman realizes this principle of Trinada Pisunicena, then within the role play, she assumes the role of a man. No, because the point is she can only assume it if
the husband assumes it. Nem, mert csak akkor tudja ezt a szerepet eljátszani, vagy fölvállalni, hogyha a férje fölvállalja ezt. Because we go into a different perspective. Who did it first? Mert most egy másik nézőpontból nézzük. Ki csinálta You do először? something, the other responds. Tehát te csinálsz valamit, arra a másik reagál. Who leads is the masculine, who responds is the feminine. Aki vezet, az a férfi, aki reagál, az a nő. You're humble, they'll be humble. Ha te You're alázatos tolerant, they'll vagy, become tolerant. ő You're respectful, alázatos they'll lesz. respect. Ha toleráns vagy, ő toleráns lesz. Tiszteled őt, ő is tisztelni fog. Right? The masculine means they lead. Férfi azt jelenti, hogy ők vezetnek. So when the man is sitting there and going, she's wrong in this argument, I'm not backing down, I'm holding my ground, that's feminine. Tehát a férfi ott és azt mondja, a feleségemnek nincs igaza, és én ragaszkodom az elképzelésemhez, nem hagyom magam meggyőzni. Ez egy női hozzáállás. Because you're depending upon them to make the first move. Mert függsz tőlük, hogy ők tegyék meg az első lépést. They got to be humble, they got to be respectful. Nekik kell alázatosnak lenni, tisztelettudónak. You understand? From that perspective. Ebből a szempontból. From another perspective, then you take it as that if the man wants the woman to see where she's wrong, he has to be able to see where he was wrong. Egy másik szempontból pedig, hogyha a férfi szeretné, hogyha a nő belássa, hogy hol tévedett, akkor először neki kell rájönnie, hogy ő maga hol tévedett. Right? Because we had discussed before, what the men are looking for in an activity is different than what the woman is looking for. Azért, mert ahogy korábban már szó volt róla, a férfi mást keres egy cselekvésben, mint a nő. So a man gets angry with a woman because the activity she's doing will not get a tangible result. A férfi azért lesz mérges a nőre, mert az a cselekvés, amit a nő csinál, az nem fog egy kézzelfogható eredményt hozni. It's not an efficient operation of the material energy. Ez az anyagi energiának nem egy hatékony kezelése. Right? But for the woman, it's the experience gained from it. De a nő számára a lényeg az, hogy milyen vagy milyen tapasztalatot szerez ebből. Therefore, when the woman does something wrong, then the man gets upset. It's not that she did something wrong and he got upset that disturbs her. Tehát amikor a nő valamit rosszul csinál, és a férfi pedig mérges lesz rá, akkor a nőt nem az zavarja, hogy a férfi, tehát hogy what upsets the woman? What doesn't upset the woman? Not that he's gotten upset that she's not operating material energy perfectly. Tehát a nőt nem az zavarja ebbe, hogy a férfi mérges lett rá azért, mert ő nem megfelelően, nem hatékonyan kezeli az anyagi energiát. What upsets her is the mood in which he said it. Hanem ami őt idegesíti, az amilyen hangulatban a férfi mondta ezt. Because the mood is the experience. Mert a hangulat az maga a tapasztalat. Right? Does that make sense? Therefore, the woman is right in her being angry because the man didn't behave properly. És ezért a nőnek igaza van, amikor haragosan viselkedik, mert a férfi nem megfelelően viselkedett. Yeah, and the woman is wrong and she dealt with it wrongly. Okay. És hogy a nő tévedett, mert nem jól viszonyult a dologhoz, ez így rendben van. Right? So then, if both hold their ground, you have a stalemate. Hogyha mindkettő ragaszkodik az álláspontjához, akkor patthelyzet alakul ki. Right? So, then the masculine thing to do is come forward first. You want to lead. Lead means you do it first. You come and say, I'm sorry for this. Tehát a férfi mentalitás ebben az, hogy te teszed meg az első lépést, te lépsz előre jössz, hogy bocsánat, sajnálom ezt. And if you've been sincere enough, then you might get a good response. És hogyha elég őszinte voltál, akkor jó reakciót fogsz kapni. You know what I'm saying? In other words, you only get a response based on what you do first. Tehát magyarul csak az alapján fogsz eredményt vagy reakciót kapni, amit te csinálsz. A reakció azon fog alapulni, hogy te mit csinálsz először. So the women always follow the men. A nők mindig követik a You férfiakat. just have to know what leading is. Csak egyszerűen tudnod kell, mit jelent az, hogy vezetni. Right? Does that make sense? Ez érthető? So that's, yeah.
So that's the principle. Ez az elv. Humility is there. You've done something, humility is there. Tehát ott az alázatosság. Valamit csináltál, de ott az alázatosság. Right? Tolerance is there. Ott a béketűrés. You know, because once they start to tell you what you're doing wrong, this, that, you have to be tolerant. Mert hogyha elkezdik neked magyarázni, mit csináltál rosszul, akkor azt el kell tűrni. Or there's seeming non-response to things that they didn't feel you actually did nicely. Vagy pedig szóval a látszólagos, hogy nem reagálnak látszólag megfelelően, mert úgy érzik, hogy te csináltál valamit, de ők úgy érzik, hogy ez nem a megfelelő dolog. Technically it was done right, it was said wrong. Technikailag jót csináltál, csak rosszul The mondtad. mood was wrong. A hangulat volt Or rossz. the time was wrong. Vagy az időzítés. Does that make sense? That's the verb. Ez azért So the man looks only at the accomplishment, or time and mood only for accomplishment. Tehát ez az ige maga, a férfi csak az eredmény érdekli. But the woman looks at the mood, Vagy, which, you know what I'm saying? vagy az időt nézi, de a nő az pedig a módot nézi, a hangulatot. Does that make sense? Ez érthető? So that's the thing. These things are understood, then it becomes much easier. Hogyha ezeket a dolgokat megértjük, minden sokkal könnyebb lesz. That's why it says a first class brahmachari makes a first class grihastha. Ezért mondják, hogy az első osztályú brahmachariból lesz az első osztályú grihastha. Because he has knowledge, he has sense control, he has humility. Mert van tudása, van érzékkontrollja, van alázata. Therefore, he can continue that practice in his home. És ezt a gyakorlatot az otthonában is tudja folytatni. Right? Because if you thought the temple commander was tough, Mert hogyha azt hiszed, hogy a templom commander kemény volt, and you wanted to get out of the temple into your own house to exercise your quote-unquote freedom and independence, és hogyha emiatt ki akarsz költözni a templomból, hogy saját otthonodba költöz, és ott gyakorod idézőjelben a függetlenségedet, multiply it by 10. akkor szorozd meg az előzőeket 10-rel. The temple commander there is a little bit more exacting and strict. A otthoni templom kommanderek egy kicsit nagyobb követelményeket támasztanak, és egy kicsit egyenesebbek. So in any way you're going to learn to be humble. So it's either the temple commander made you humble, or your partner is going to make you humble. Tehát mindenképpen meg kell tanulnod az alázatot, vagy a templom kommander fogja megtanítani neked, vagy pedig otthon a párod. Right? You know, same with tolerance, with respect. Ugyanez a helyzet a toleranciával, a That tisztelettel, selfless service. az önzetlen szolgálattal. You understand? That's why in Daiva Varnashram, in devotional service, there's no difference in what ashram you're in. It doesn't matter. Hát ezért van az, hogy a Daiva Varnashramban tehát teljesen minden, nincs különbség, hogy milyen ásramba vagy. Because each one can take you back to Godhead. Mert mindegyik el tud vinni vissza Istenhez. Right? Just some are a little easier, some are a little more tough. Csak valamelyik egy kicsit könnyebb, van amelyik kicsit keményebb. Right? So the Grihastha ashram is tougher. Grihastha ashram az keményebb. That's why Grihasthas are considered more respectable than brahmacharis. Ezért van az, hogy a grihasztákat tiszteletre méltóbbnak tartják, mint a brahmacsárikat. You understand? Does that make sense? Because they're responsible. Érthető ez? Mert ők felelősség teljesebbek. They are having to work with a much more serious temple commander. Sokkal komolyabb templom kommanderekkel együtt dolgozniuk. Right? So the principles are the same. It doesn't matter which ashram varna you're in. What you have to learn to go back to Godhead is exactly the same. Az elvek ugyanazok, teljesen mindegy, hogy milyen ásramba, varnába vagy. Azok az elvek, amikkel visszamehetsz Istenhez, azok mind ugyanazok. As far as the culture goes, the third verse of Shikshastaka is what makes any rule of etiquette or dharma, artha, kama, moksha work. Tehát a kultúra szempontjából a Siksásnak a harmadik verse az, ami mindent működtet, tehát minden tekintetben, etikett tekintetében, társadalom, minden szempontból. And if you can do all that, then you can chant Hare Krishna 24 hours a day. És hogyha erre képes vagy, ezt meg tudod csinálni, ami ott le van írva, akkor tudod 24 órán keresztül énekelni a Hare Krishnát. Right? Because that's what we're trying to get to. Mert ide akarsz eljutni.
Does that make sense? Ez érthető? So it's just different ways. You wouldn't learn it in the temple, therefore you learn it at the house. Tehát egyszerűen csak különböző utak vannak. Ha nem tanultad meg a templomba, akkor már megtanulod otthon. But it doesn't matter. De mindegy. The point is to learn it. A lényeg, hogy megtanuljuk. You know, it's nice, okay, you have the free time, there's no pressure, you can go to classes, learn to cook. Great. Lehet, hogy szóval, hogy nagyobb a szabadság, nagyobb a rugalmasság, nincsenek leckék, megtanulsz főzni, szóval több, igen, könnyű. But if you don't have that option, you know, you're the only one in the temple and you got to cook, you got to learn real fast. De hogyha, vagyis nem, bocsánat, ez a templomban volt, hogy a templomban mész leckére, nem tanulsz meg főzni, könnyű, de hogyha otthon te vagy az egyetlen ember, akinek főznie kell, akkor meg kell tanulni, nincs más lehetőség. More difficult. Nehezebb. But also, how you say, on-the-job learning experience. De ez egy ilyen munka közben szerzed meg a tapasztalatot. Tehát a munkatapasztalatot azt ott a szituációba szerzed meg. Right. So that's the whole point. It doesn't matter where you are. You just have to figure out where you are, and then figure out how to get from that point to Krishna. Tehát mindegy, hogy hol vagy, csak ahol vagy, jöjj rá, hogy hol vagy, tehát azonosítsd be, hogy hol vagy, és hogy onnan abból a helyzetből hogy tudsz visszamenni Krishnához. Shortest distance between two points is a straight line. Két pont között a legrövidebb távolság egy egyenes vonal. Right? Isn't it? So that's the idea. Wherever you're at right now, if you can understand what that actually is, then you can connect it to Krishna. Tehát ez az elv, hogy ahol vagy, akárhol vagy, mindegy, hogy hol vagy, ezt azonosítsd, és ezt kapcsolod össze Krishnával. But if you don't know who you are, how can you connect yourself to Krishna? De ha nem tudod, hogy ki vagy, hogy tudod magad összekapcsolni Krishnával? Last one. So, following the same logic, the man has to be humble, the woman will follow humility. My nature is I'm female by nature, I'm still so. That means Krishna has to be humble first, and that way I will follow humility. Ugyanezt a logikát követve, tehát hogy a férfinak alázatosnak kell lenni, a nőnek is alázatosnak kell lenni, de a férfi alázatos először, és a nő követi aztán őt az alázatban. Tehát ugye én, mint lélek, alapvető, vagy természetemnél fogva női természetű vagyok, ez azt jelenti, hogy Krishnának kell először alázatosnak lenni. Krishna, we want to be God. Krishna created the material world that we could do it. Tehát Krishna azt jelenti, hogy mi Isten akartunk lenni, és Krishna azért megteremtette az anyagi világot, hogy meg tudjuk ezt valósítani. Krishna comes in your heart. He goes with you everywhere. It doesn't matter what you're doing. Krishna ott van veled a szívedben, elmegy veled bárhová, mindegy, hogy mit csinálsz. Even you're ignoring him, even you're saying bad things about him, he still sits there. Akár, hogyha nem veszel róla tudomást, vagy csúnya dolgokat mondasz róla, akkor is ott van mindig. And anytime, how you say, any way you want to relate to him, he relates back. És bármilyen módon akarsz vele viszonyulni, ő úgy fog hozzád viszonyulni. Right? That's on the Vishaya Ashray principle. Ez a Vishaya Ashray. Vishaya means he has all the elements. The Ashray then relates to a particular aspect of that element. Tehát a Vishaya az azt jelenti, hogy ő benne megvan az összes alkotóelem, vagy elem, és az Ashray az pedig egy elemhez fog viszonyulni ezek közül. Means the house is the field. Tehát ez azt jelenti, hogy mondjuk a ház, a mező, abban minden ott van. But the woman wants to relate to food now, or to recreation, or to sitting with friends. De a nő az mondjuk most éppen az ételhez akar viszonyulni, vagy a szabadidős tevékenységekhez, vagy barátokkal lenni. You understand? So it reciprocates with that. Tehát a ház az ehhez így reagál erre, right? Vagy viszonoz. So therefore, we go. It's like this. When we go into the temple and we see the deity, we expect the deity to be smiling. Tehát ez így néz ki, hogy amikor mi bemegyünk a templomba, meglátjuk a murtikat, akkor elvárjuk, hogy a murtik mosolyogjanak. Would you be smiling if one of your good friends hasn't called you, seen you, spoke to you for eons, and then just suddenly shows up one day, and then you're supposed to be in a great mood? And not only that, they've been ignoring you, they've been up to all kinds of nonsense that they know that you just don't like, but as soon as they walk in the door, can he expect you to just smile? Asking for something.
De ezt el tudjuk mi képzelni, hogy, and ask you for something. hogy ott vagyunk mi, és van egy barátunk, aki ezer év óta felénk se nézett, és akkor amikor megjelenik hirtelen, akkor mi majd ott mosolygunk, és örülünk neki, és pedig az a barát az mindenféle olyan dolgokat csinált, amit mi nem szeretünk, rossz dolgokat mondott rólunk, elfelejtett minket, és nem csak, hogy mosolygunk, de még ők kérnek is tőlünk valamit. Ezt el tudjuk képzelni. So that's what God's doing as a male. Ez az, amit Isten csinál, mint férfi. Like that. So he's just waiting for us to respond. Ő egyszerűen csak vár arra, hogy mi He's reagáljunk. taken the lead. Ő már megtette az első lépést, He's vezet. made all arrangements. Megtette az összes But elrendezést. still, we have to respond. De nekünk még mindig reagálnunk kell. You understand? When you interact with somebody, the most annoying thing is if they don't respond. Amikor valakivel kapcsolatba próbálsz lépni, akkor a legidegesítőbb dolog az, amikor nem reagálnak. No? Nem? So you'd have to be pretty tolerant to put up with that. És nagyon béketűrőnek kell lenni ahhoz, hogy az ember ezt el tudja viselni. Rivo was example, no? Yeah. Yeah. Okay. What's it? You had something? Volt valami kérdésed neked ott? Az egyensúlyak kapcsolatos volt az, hogy tulajdonképpen az egyensúly azt jelenti, hogy, vagy az arany középút, ahogy szokták ezt mondani, hogy tulajdonképpen a bakta független a dolgok szokásos folyásától, tehát a táj, vagy a dolgokhoz úgy viszonyul, hogy egy bizonyos távolságtartással. So it's in connection with balance. Balance, or in other words, the middle, the golden middle. Does it mean that the devotee keeps a distance all the time, so he's kind of aloof from everything? No, a distance means that a distance, the aloofness that a devotee keeps is in the proprietorship over the result. Tehát az a távolság, amit a bakta tart a dolgokhoz viszonyítva, az arra vonatkozik, hogy nem tart fönt tehát nem akar tulajdon gyakorolni az eredmény fölött. Nem akarja, hogy az az övé legyen. Right? But otherwise, if you don't interact, where's a relationship? De máskülönben, hogyha te nem lépsz kapcsolatba, akkor hol van, vagy nem interakcióba nem lépsz, akkor hol a kapcsolat? Right? But it doesn't mean you need to compromise yourself. De ez nem jelenti azt, hogy megalkuvónak kell lenni. Prahlad Maharaj would interact with his demon father. Prahlad Maharaj ő kapcsolatban volt, ő viszonyult a démon apjához. He never agreed with his demon father. Soha nem értett egyet a démon apjával. But he never didn't follow etiquette. De soha nem történt meg az, hogy ne követte volna az etikettet. So father to son relationship was going on fine. Tehát az apa-fiú kapcsolat nagyon jól működött. The guru-disciple relationship, that was having a bit of problem. De a guru-tanítvány kapcsolattal voltak problémák. Right? Somehow or another, Hiranyakashipu didn't understand that he was the disciple and Prahlad Maharaj was the guru. Hiranyakashipu valahogy nem volt képes megérteni, hogy ő a tanítvány és Prahlad Maharaj a guru. But father-son, that went on fine. De az apa-fiú kapcsolat az jól működött. Security. Biztonság. Prahlad Maharaj is secure in his relationship with Krishna. Prahlad Maharaj a Krishnával való kapcsolatban élte meg a biztonságot. Therefore other things aren't going to disturb him. Tehát ezért a többi dolog nem zavarta meg. Okay? Ez érthető? Last point then. Utolsó kérdés, aztán utána megállunk. Azt szeretném megkérdezni, hogy ez a témakör vagy előadássorozat, annak ugyanaz a célja, vagy úgy is lehet alkalmazni, mint amit Sri Krishna mondott Uddhavának a 11. énekben? So, this series of lectures coming, would they have the same purpose as what Krishna said to Uddhava in the 11th canto? It means that it'll be based on a lot of those technicalities. Igen, tehát nagyon sok technikai részlet azon fog alapulni. It means you have the same. In the Gita, then the first basically 12 chapters are explaining the whole devotional service and its application. Tehát mint a Gitában az első 12 fejezet az elmagyarázza az egész odaadó szolgálatot és annak az alkalmazását. The last 6 chapters tell you all the technicalities that go on in applying those first 6
chapters. Vagyis az első 6 fejezet. Tehát az utolsó 6 fejezet az pedig elmagyarázza azt az összes technikai részletet, ami fölmerül, amikor az első 6 fejezetet alkalmazni akarod. So the 11th canto explains all the technicalities that are explained in the first 9 cantos. És a 11-ének az pedig azokat a technikai részleteket magyarázza el, amik le vannak fektetve az első 9 énekben. That was their point. If you can operate it without the technical points, great. Tehát ez volt, amit mondtam, hogyha ezek nélkül, a technikai részletek nélkül is képes vagy működtetni, akkor az nagyszerű. But if it's not successful, then you might want to check your technique. De hogyha nem vagy sikeres, akkor lehet, hogy meg kell nézni, hogy milyen technikát alkalmazol. If you're cooking and it always comes out bad, you might want to start looking at your talent. Tehát, hogyha a főzöd és állandóan rosszul sikerül az étel, akkor lehet, hogy felül kell vizsgálnod a tehetségedet, főzési tehetségedet. Yeah? Then okay. What's the time? 7? What time did we start? Mikor kezdtük? 5 óra körül. 2 órája megy. I think for today that's a good introduction. Hiszem, ez egy jó bevezetés volt. So then what we, as we continue discussing what we say will make sense. Hogyha majd folytatjuk ezt a beszélgetést, akkor mindaz, ami most elhangzott, világosabbá válik majd. At least we hope so. Legalábbis reméljük. We'll do our best. Majd megtesszük, amit tőlünk telik. Srila Prabhupada ki, Samaveta Bhaktivinoda ki, Jai Gaura Prema. Isteni kegyelme Bhakti Vidya Purna Maharaj ki, jai.